A tisztán látó nő, aki több esetben volt a rendőrség segítségére. Kiskatót akkor keresték meg, amikor nem volt nyom. A nő megosztott néhány történetet a riasztással. Van egy picike kis megnyugvás tulajdonképpen, és jobban elkezdenek figyelni a jelekre. Hosszú út vezetett odáig, hogy én ezt elfogadjam és megtanuljam kezelni. Átok és áldás egyszerre, ez a képesség, mert képességnek nevezem, amit én mindenképpen úgy gondolom, hogy mivel hiszek Istenben, tehát, hogy ezt Istennek köszönhetem, hogy valamiért így kiváltságossá tette ezzel a képességgel. Kiskatóról számtalan újságcikk és bulvárhír született az évtizedek alatt, amióta az ő segítségét is igénybe veszik egy-egy ügy megfejtésében. De nem volt könnyű felismernie, hogy ez az érzékelése bizony nem fog már elmúlni. Viszont felelősséget érez abban, hogy másokat szolgáljon vele. Nagyon-nagyon szkeptikus ember voltam. Hát ebbe bele lettem kényszerítve, és én magam is megélem a csodákat 20 év után is minden egyes esetnél, és imádom azt, amikor döbbenetes dolgok kerülnek napvilágra, és minden stimmel. A hozzám közel állókat nem érzékelem. Tehát az ő életükben nem engednek bele pillantást, ahogy a sajátoméban sem. Nem én irányítom, tehát ezt mindig kísérem magamnak, hogy én nem idézek meg senkit. Tehát én nem piszkálom a lelkeket, nagyon sokszor úgy van, hogy úgy találkozom személyekkel, élő személyekkel, aki a szerettével szeretne beszélni, hogy ő azt hiszi, hogy ő vágyik erre a beszélgetésre, és utána kiderül, hogy nem, a lélek akarja, hogy ez az illető mindenképpen velem kapcsolatba kerüljön. Amikor valakit elveszít, többnyire úgy veszítik el, hogy nem tudtak elköszönni, nincsen meg a búcsúzás, hirtelen vették ki az élők sorából a másikat. Az első eset sok évtizeddel ezelőtt történt, azóta lett nyilvánvaló számára, hogy valamilyen képessége kialakult, amiről addig nem tudott. Megtaláltam Sződligeten az első holttestet, a fiatal fiúnak a testét. Utána ugye rögtön bekapcsolt ez nálam, és onnantól kezdve nem volt nyugalmam. Nem borzasztott el, ott volt, ahol mondtam, olyan alsónadrágban volt, amilyenben mondtam, hisz nem ismertem előtte, tehát semmit nem tudhattam róla, és annyira döbbenetes volt, és sokkolta az agyamat, hogy az 5 hétbe került, mire én azt földolgoztam. Ennek ellenére már másnap megjelent egy újabb lélek, és azóta ez folyamatosan ott van. Dabason tűnt el egy szép fiatal lány 2016-ban. Később kiderült, hogy Budapesten lett bűncselekmény áldozata. Aznap éjjel megjelent az ágyamnál, nem tudtam, hogy ki ő, mi ő, csak láttam egy nagyon szép lányt, akinek hosszú fekete vagy sötét haja van, és ott állt és sírt, és hogy le volt szaggatva a ruhája, meg hogy kés általi halál. Kató felvette a kapcsolatot a rendőrséggel, akik azonnal ráálltak az ügyre. Elmondtam, hogy milyen területen látom, és ott meg is találták utána. Hogy pontosan mi is az, ami számára látható, az változatos. Van, amikor részletes leírást tud adni, van, amikor csak információk érkeznek. Látok hangokat, hallok, telepatikusan jönnek, van, hogy testet ölt, van, hogy ruhadarabot mutat, van, hogy megjeleníti magát olyan különleges ismertetőjelekkel, hogy hol volt neki például egy sérülése, hol volt hegesedés, hol volt műtét, hol volt neki mondjuk egy anyajegy a testén. Mivel a halottlátó a rendőrség bíztatására boncmesteri tanfolyamot is végzett, ezért egyértelműen be tudja azonosítani, ha valahol emberi maradványt talál. 473 holttest mellett álltam ott, és lehetett abban részem, hogy közelebbről is megvizsgálhassam a dolgokat. Csontokat többször is talált, egyszer éppen a Csongrád-Csanád vármegyei Balástyán, ahol több nő meggyilkolásáért ítélték el a balástyai rémként elhíresült férfit. A mai napig nem derült fényre, hány rendben is követette a gyilkosságot. Magasrangú rendőri körök számtalan esetben megkérdezik a léleklátót, ha nincs nyom, amin elinduljanak. De van, amikor a hozzátartozók keresik fel. Ilyen volt Szatmári Nikolett ügye is. Talán sokan emlékeznek az 1998. január 14-én eltűnt kislányra, aki néptáncról indult haza a Békés vármegyei Gyulán, de haza már nem érkezett meg. Ezen a területen találták meg 3 évvel később, 2001-ben a csontokat, amiről kiderült, hogy az övé. A szerencsétlenül járt 7,5 éves kislány anyukája segítségért fordult a léleklátó Katóhoz. Találkoztunk többször, beszéltünk többször, adtam át üzeneteket, illetve utána azt mondta Niki, lelke,
hogy az ő gyilkosa az még él, és itt van a földi létben, tehát ennyi év után és évtized után is, és tulajdonképpen behatároltam azt, aki az elkövető lehetett, ugye meggyanúsítani, nem gyanúsítunk meg senkit, meg hát ez innentől kezdve a rendőrség dolga, de ott adtam olyan támpontokat, amiből azért el lehet indulni. Naponta történnek bűncselekmények szerte a világban. Katót hívták külföldre is, de leginkább itt Magyarországon szeretne segíteni a megnyugvásban. Ám a szkeptikusoknak rossz hír, hogy a legtöbb ilyen ügyet anonimitásban kell tartania. Külföldi eltűnésekkel, esetekkel kapcsolatban már többször járt el. Hogy kicsit tapasztaljunk abból, hogyan is működik ez, feltettünk egy személyes, 60 évvel ezelőtti családtörténetre vonatkozó kérdést Katónak. A kérdés itt is az volt, hogy gyilkosság vagy öngyilkosság történt-e. Budapest ostroma, és felakasztva találták az én dédapámat. És a család egyik fel azt mondta, hogy felakasztották, a másik fel azt mondja, hogy magát akasztotta fel. Nem magát akasztotta fel. Jó. De hát ez már nem fog kiderülni, de nem magát akasztotta fel. Hiába látott ott sok szörnyűsége, nem magát akasztotta fel. Jó. Jó. Köszönöm. Valamiért a József nevet emlegeti. De nem mondtam a nevét. Nem mondtam mi. Igen, Bondás Józsefnek hívták. Itt a visszahírazolás. Jaj, nem már ki ez a hideg. Nemrégiben megkereste egy édesanyja, kinek lánya tavaly lett gyilkosság áldozata San Franciscóban. A 15 éves Jasmine Pellegrini szervezetében metamfetamint, fentanilt és kokaint találtak. A hatóságok először öngyilkosságként kezelték az ügyet és drogtúladagolásnak. Ugye úgy lett beállítva, hogy különböző szereket fogyasztott saját magától, de ugye a kislány lelke teljes mértékben tiltakozik ez ellen a vád ellen, és minden áron azt mondja, hogy 3 elkövető van, akik őt megerőszakolták, illetve hogy ezeket a szereket lenyomták a torkán, vagy hogy a szervezetébe juttatták. A kinti rendőrség gyorsan lezárta az ügyet, és nem nagyon foglalkozik már vele. Az édesanyja azonban minden követ megmozgatott. Megkért arra, hogy ha az elkövetőkről tudok bármi pontos információt, akkor próbáljuk meg és induljunk el ezen az úton. Kató szerint a lány lelke tiltakozik a vádak ellen, és azt jelzi, hogy 3 elkövető volt. Azóta bizonyosságot nyertek ezek az információk. Na most az már kiderült, mert anyuka megerősítette, hogy igen, találtak 3 DNS-t, és hogy valóban megerőszakolták. 2024. május 18-án szenvedett balesetet egy kis hajó a Dunán-Verőcénél, egy szállodahajóval való ütközés során. A túlterhelt motorcsónak mind a 7 utasa életét vesztette. Az utolsó holttestet, Danielláét azonban nem találták. Ugye sejthető volt, hogy ott mindenki odaveszett, de ugye az utolsó lány, aki előkerült, tehát ugye ott végig részt vettem a keresésében, és tulajdonképpen ott volt azon a területen, ahol behatárolta saját magát, és az anyukával mentem, a testvérrel mentem, újságírókkal mentem őt keresni, tehát azt végig ott teljes premierplán megvolt. A rendőrség természetesen nem mindig osztja meg a nyilvánossággal, milyen módszereket alkalmaz egy nyomozás során, így ezeket a megfoghatatlan, sokak számára nem hiteles lehetőségeket sem hozzák nyilvánosságra, de a Kató nem is a hírnévre hajt. Nem minden ügybe megyek bele, ahol nem érzem azt, hogy én 100%-osan tudnék azonosulni, vagy hogy 100%-osan tudnám fogni az adást odátról, akkor azokat így elengedem. Kriminálpszichológiára jár Kató, amivel egyelőre nincs terve, de tudja és hiszi, hogy minden ilyen hasznos és ajtókat nyit ki. Külföldi sorozatgyilkosok élettörténetét kutatja, amiben egyetlen azonosságot talált köztük, mégpedig a gyermekkori traumákat. Szeretném megérteni azt, hogy miért, hogy honnan indul. A rendőrség pedig kvázi hazugságvizsgálógépre is kötötte, és csak holttestekről készült fotókat mutattak neki, amiket szortíroznia kellett, az szerint, hogy mi volt a halál oka. Megfogtam a fényképet, ránéztem, és akkor elkezdtem mondani, hogy jó, ez gyilkosság, ez öngyilkosság, ez baleset, 200 képet néztem át, és 199 esetben
megvolt. Egy eset volt az, amikor én azt mondtam, hogy ez gyilkosság, és ott meg öngyilkosságnak lett lezárva. De mint kiderült, abban az esetben kétes is volt az ügy kimenetele. Kató szerint ez a látóképesség mindannyiunkban benne van. A gyerekek régebben 7, ma pedig 12-13 éves korukig érzékelnek és látnak dolgokat. Később ez megszűnik. De 30 és 40 éves kor környékén mindenkinél jön egy olyan tragédia vagy trauma az életben, amikor elkezdi keresni a magyarázatokat. Ilyenkor nyitnak a spiritualitás felé. És aki ott tiszta lélekkel van, vagy nem nagyon bánt másokat, vagy szembe tud saját magával nézni, annak kinyílnak az ajtók és a kapuk, és akkor onnantól kezdve lehet ezen dolgozni, hogy még több információ jöjjön. Tehát én nagyon-nagyon ehhez társítom. Ez volt a Riasztás. Kövessenek minket a közösségi oldalakon, és nézzék a Magyar Nemzet és a Hír TV együttműködésével készülő Jar című podcast epizódjait is. Viszontlátásra!